Székely Zoltán vagyok, a Székely Family & Company Non-Profit Kft. Kutatási igazgatója. A Horizont Európa keretprogramban futó Drive to X projektünk 3 évvel ezelőtt indult kb. És azzal foglalkozik, hogy az elektromobilitást és az energiaellátást hogyan lehet egyszerre zöldebbé és biztonságosabbá tenni. Ennek keretében szeretném megköszönni annak a 880 villanyautósnak, aki kitöltötte a kérdőívünket, és segített nekünk megérteni, hogyan is autóznak az elektromos autóval a magyarok. Tudtátok például, hogy átlagban napi 100 km-t vagy annál kevesebbet autóztok vele? Azt tudtátok, hogy átlagban a házatok 10 kWh-t, de legfeljebb 30 kWh-t fogyaszt el egy nap elektromos áramban. Ezeket a kérdéseket megválaszolva megértettük azt, hogyan tudjuk felhasználni az elektromos autót arra, hogy a nap közben napelemeddel megtermelt áramot eltároljuk az autódba, majd arról áramot adjunk éjszaka a házadnak, így minimalizálva a hálózati áramdíjadat, csökkentve a költségeidet, és biztosítani azt, hogy esetleg a hálózat nem működne, nálad akkor is lesz villany. Az első és legfontosabb félelem, amivel találkoztunk, az az volt, hogy tönkre fog menni a jármű akkumulátora sok töltéstől, kisütéstől. Ezt megnéztük alaposabban. Még a régebbi nikkel, kobalt aksik is kibírnak 1500-2000 töltési ciklust, mielőtt 80%-ra csökkenne a kapacitásuk. A mai modernebb lítium-ion aksik 3000-6000 ciklust bírnak ki, még mielőtt 80%-ra csökken a kapacitásuk. Ez azt jelenti, hogy ha átszámolod, kb. 15 évig tudod a házadat minden egyes állónap feltölteni teljes mértékben csak az autódról, még mielőtt az akkumulátora 80% kapacitásra csökken. Hozzáteszem, hogy ugyan a cégek 4-5 évente cserélnek Magyarországon autót, számukra ez biztos nem lesz probléma, a háztartásoknál ez már kérdés, mert ott a járművek átlag életkora 16 év. Ezért sokat dolgoztunk azon, hogy olyan töltőt tudjunk létrehozni, ami képes tölteni az autót napelemről, az autót hálózatból, illetve a házat az autóból. Úgy, hogy közben az akkumulátor élettartama ne csökkenjen lényegesen. A kutatás eredményeket most viszont mérésekkel szeretnénk alátámasztani. Ezért keresünk 50 olyan bátor embert, aki 6 hónapra örökbe fogadna egy Nabi trackert, ami egy logisztikai nyomkövető rendszer, és amit elhelyeznénk az autóba azért, hogy lássuk annak gyorsulását, lassulását, a megtett távot, a hőmérsékletet, és esetleg az autót érő rezgést. Igyekeztük ezt úgy megalkotni, hogy ez biztonságos legyen a személyes adatokra nézve, tiszteletbe tartsa a magánszférát, ezért a GPS jelnek az utolsó 4 számjegyét levágjuk, így gyakorlatilag csak egy 10 km-es kört kapunk, amin belül valahol ott van az eszköz. Aki vállalkozik arra, hogy egy ilyen Nabit örökbe fogadjon, azzal kötünk egy megállapodást a kutatásban részvételre, ez részletesen szabályozza a jogokat és a kötelezettségeket mind a két oldalon. Aki részt vett a Nabis tesztünkben, annak megköszönjük egyrészt egy pár aprósággal, mint például egy fütyülős kulcstartó, és meg lehet keresni az autókulcsot, egy jó kis autós bögrével, amivel lehet kávét inni vezetés közben, és nem iszod le magad. Illetve, ha szeretnéd, megtartod a Nabit, és a továbbiakban használhatod, mint saját eszközt az autódban, vagy bármely máshol, amiről tudni akarod, hogy hol van éppen. A Nabis mérések eredményeként pedig kifejlesztünk olyan kétirányú töltőket, amiből 5 darabot szétosztunk vállalkozó tesztelőknek, akik kipróbálhatják élesben, tényleges működés közben. Ha szeretnél feliratkozni a tesztre, látogass el a drive2x.hu weboldalra, és válaszd a kérdőív fülön a tesztre jelentkezés űrlapot. Vagy írjál ránk LinkedIn-en, Facebookon, vagy a céges elérhetőségeink bármelyikén. Remélem rövidesen a tesztelők között üdvözölhetünk, és nem akarok nagyon spoilerezni, de azért jövő tavasszal egy komoly autósón is találkozhatunk majd. Sziasztok!